Jó napot kívánok a Sport TV nézőinek! Hát, kedves nézők, ilyen a helyzet a Palexpo 6-os csarnokában, amikor még hozzávetőleg egy órával a mérkőzés, a páros mérkőzés kezdete előtt vagyunk. Ami az érdekesség, ezt is ritkán láthatják önök, amikor Roger Federer bemelegít, edz a találkozóra, hiszen a korábbi világelső, a svájciak jelenlegi első számú játékosa éppen most kezdte el a mérkőzést, ami ugye azt jelenti, hogy teljesen biztos, hogy Severin Lity, a Davis Kupa kapitány, őt és Wawrinkát játszatja majd a párosban. Az olaszokét még nem tudjuk. Minden esetre az a helyzet, hogy Roger Federer itt van, azt mutatja, hogy a svájciak szeretnék mindenképpen Federerrel együtt a lépést tartani, mert hogy ugye a franciák a Roland Garroson szintén 2-0-ás vezetést szereztek az első napon Csehország ellen, és hát nagyon szeretnék minél gyorsabban befejezni ezt a Davis Kupa döntőt. Közben azért egy kicsit vissza is pillantunk az első napra. Taróczi Balázs talált olyan interjú alanyokat, akik a másik oldal helyzetét is próbálják egy kicsit boncolgatni. Mellettem Claudio Mezzadri, svájci olasz, nagyszerű teniszező volt, Heinz Grindhardt idejében játszott a svájci Davis Kupa csapatban, 12 egyes mérkőzését megnyerte. Ő neki biztos nagyon különleges az a mai mérkőzés. Claudio, I just introduce you to the Hungarian people. I told that you are the only Swiss Italian who played in the Swiss team. So how was it yesterday? Who did you root for? Well, yesterday was quite tight because we had some doubts about the Wawrinka match, because Stan sometimes when he plays home, he was in trouble because he feels very much the ties we play home, and sometimes he didn't perform very well, but it was easy at the end because it looked like Fognini was feeling even more than him the match, so it was surprisingly easy for us. Röviden összefoglalva azt mondta, hogy a féltek, tartottak a Wawrinka mérkőzéstől, mert általában Wawrinka nagyon ideges a Davis Kupa mérkőzéseken, de szerencsére össze tudta szedni magát Wawrinka, és végül is nagyon simán tudott győzni. What do you think about Fognini's performance? Fognini's performance was very... I was shocked about this match, because it was looking he was not trying too much. I don't think he was nervous, but he gave many points. He gave many free points to Wawrinka, and it looked like he didn't believe very much in this match, which was a pity for Italy, because this was the match they could level the tie on the Friday and really put a lot of pressure to Switzerland. But you know, it's better like this for us, so yeah. Sometimes happens, you know. Yeah. Röviden összefoglalva úgy gondolja, hogy Fognini-től sokkal többet, nagyobb küzdelmet várt, de az, nekik, svájciaknak ez így jobb, és most már azt gondolja, hogy a mérkőzés biztos, hogy a svájciak nyerik. So you think the match is over? Well, the match is almost over. We have to make another point. Now we have a lot of confidence. Federer and Wawrinka... For sure, Stan now is very relieved. He's confident. He's more relaxed. So he's got more confidence. So I think we have 3 match points. So it's almost done. But you know, Davis Cup, you never have to say before the result. Ő azt mondja, hogy gyakorlatilag úgy gondolja, hogy már vége van a Davis Kupában, azért nem igazán lehet tudni, hogy nem történik-e valami nagy meglepetés, de az biztos, hogy Wawrinka nagyon megnyugodott a tegnapi mérkőzés után, hogy azt hiszi, hogy gyakorlatilag vége van a mérkőzésnek. Thank you very much, Claudio. Thank you. Fabio Fognini áll mellettem, aki november 18-án Budapesten a Tennis Classicson